chvíľu už sa začne hrať tretia tretina aj, budeme Bystrica, ale ideme teda na Záhorie do Skalice, Skalica, Košice a Ľuboš Vaško. No, čo sa týka napríklad neoficiálnej štatistiky, strieľ na bránu, Skaličania 30, hostia z Košic 20. Svedčí o tom, že tí Košičania tú iniciatívu akoby už nechali do play-off. V každom prípade Skalica vyhráva nad Košic 4 gólov, 5-1, hrá sa 5. minúta, 2770 divákov môže byť spokojných niekoľkokrát. Zaznel tu na zimnom štadióne na Záhorí aj potlesk na otvorenej scéne. Podotýkam, že nehrá Skalica. És akkor ezeket új cégek hozták be, és a úgy az Orvis, mint a Hardy. Tehát tulajdonképpen rengeteg dolgot megmentett, a világháború dokumentumanyagait, vagy a 30-as évek, vagy 50-es évek anyagait, de amiket ebből már átjátszott egy műsorba, azok ott már tisztán, jól dokumentáltak, bármikor megtalálhatók. Tehát azért mondom, hogy sajátos archívumot hozott létre a Magyar Rádió számára. Ezt mi nem fogadjuk el. Predrag Balašević, a szerbiai Vlahog demokrata pártjának elnöke. O ovim problemima mi pričamo unazad 10 godina, znači od onih demokratskih promjena u Srbiji. De egyébként aki kirajzik a csúcsforgalomba reggel, az általában azért rajzik ki, mert ott aktívan csinálna valamit. Fizetünk mi adófizetők mindenféle. Még Krakóban fognak sokan lakni, hogy ezért az is az euróvárosok.
77-es gyártmányú volt, és megadta magát. És akkor akadott. Keď sa pustí na nás, to je čisté šialenstvo. Mert úgy gondoljuk, hogy azért azt igazán nem kapja itt meg Magyarország. Érdekesség, ami az Európai Unió. Ott van az Európai Unió. Olyan dokumentum, amiben kollektív kórházi lelkészségen kívül a pszichoterápiás munkacsoport. Tried to hurt you. Az egyik Jajfalvára, a másik Éjfalvára, apját, anyját. Stereo. Let's go! If I was in old school.
különböző pártok képviselői, de sokkal több a szervezet. Majd sok mindentől függ, de leginkább a repülőgép súlyától. Tehát minél nehezebb a repülő, annál többet fog. A szentmisét Juhász Gábor Tamás plébános atya mutatta be. A kántori szolgálatot Hunyadi Gábor látta el. A Mária Rádió részéről közreműködött a stúdióban Sorté. Aki hiányok megnézni jelenlően, és tudom, hogy ez is, vagy a különbség. Ezúttal az alkalmazottak között akarnak segíteni, tavaly ugye a praxisok, a hátorvosi praxisok voltak sokan, most az alkalmazotti kör, a kórházak alkalmazotti kör. Természetesen a várakozás. Felkerestük a panaszkodót. Kiderült, hogy nem egy, hanem